Good morning, ladies and gentlemen. I'm Dr. Katrina Lantos Swett, and I am the very, very lucky daughter of Tom and Annette Lantos. And I think you can all understand why my mother, that beautiful, diminutive, gracious lady that she is, has been my inspiration and my guide really every day of my life. I want to thank you, Minister Lapid, for your incredibly powerful and courageous remarks. I have to say that listening to you today, it is easy for all of us here to understand why you are so often referred to as the rising star in Israeli politics. And I think I'm not the only one here who is looking forward to watching your ascent. Before introducing our next speaker, I would also like to send my warm wishes to Prime Minister Orban for a rapid recovery from his emergency surgery yesterday for a football injury. Now, I don't want to get too personal, but I'm going to address this next comment to his family. Maybe it's time to let the Prime Minister know that handsome and vigorous and vital as he is, it might be a good time to hang up those football cleats and, give his body a rest. So we hope, though, that he will have a rapid recovery. We're very sorry that he was not able to join us today, and we hope that he'll be back on his feet very soon. We had also hoped to be joined by Rabbi Arthur Schneier, the president of the very distinguished Appeal of Conscience Foundation, which is a co-sponsor of this very, very important conference. Rabbi Schneier is also recovering from surgery. However, the rabbi and the Appeal of Conscience Foundation are being ably represented at this conference by Cardinal Erde, who honors us with his presence. Before I introduce Deputy Prime Minister Dr. Tibor Navracsics, who has so graciously agreed to speak on behalf of Prime Minister Orban, I want to take a moment to share with you a sobering experience I had late last year while leading a delegation of the United States Commission on International Religious Freedom on a fact-finding trip to Egypt. This was, of course, during the period of the rule of the Muslim Brotherhood. And as you may recall, the press had reported on comments that had been made by President Morsi, urging Egyptians to raise their children and grandchildren on hatred of the Jews down to the last generation. In a meeting that our delegation had with one of Mr. Morsi's top advisors, it was almost as if I could feel the spirit of my late father urging me to confront this hateful anti-Semitism. And so, sitting just a few inches away from this Salafist advisor, I looked him in the eye. I quoted back the words of his president, and I said, "Sir, I am the Jewish daughter of Holocaust survivors. And what your president is urging your countrymen is to raise their children on hatred of me. He is urging his countrymen to raise their children on hatred of my 7 children. Such words and such thoughts are a shame and a stain on the character of your nation. They are beneath contempt." As we stared at one another in silence, you could hear a pin drop, and then I continued. What if, I asked, instead of continuing this shameful history of hatred, your president were to stand before his people, perhaps at Friday prayers, and before the world, and say in clear and unequivocal terms that the time has come to end this sickness, to reject this hatred? I continued. The day after he did such a thing, your president would be hailed and congratulated from every corner of the world for his courage
and for his willingness to confront the bigotries and hostility that have been the cause of so much conflict. From this individual, I received no response to my challenge, but the next day I shared this encounter with a women's rights group leader. She nodded her head and then said something very chilling to me. She said, "You're right. The day after the president would say such a thing, he would be hailed in every corner of the world. But the day after, he would be killed by his own people." I share this story as a sobering reminder to all of us that if racism and hatred are permitted to become part of the accepted public dialogue of any society, the consequences for civilization are desperate indeed. In the lifetime of my own dear mother, we saw this destruction of civilization here on the European continent as hateful ideologies were allowed, bit by bit, to move from the lunatic fringe to the very epicenter of power. And the consequence was genocide for the Jews and destruction and suffering for untold millions more. We are gathered here for this conference not because we fear the immediate danger of anti-Semitism once again becoming commonplace and mainstream in Europe, but rather because history has taught us that complacency and silence can allow a small storm cloud to become a whirlwind of destruction. My late father once said, "The veneer of civilization is paper thin. We are its guardians, and we can never rest." These words are a call to vigilance, and your presence here today is demonstration that you have answered that call. Standing together as Christians, Muslims, and Jews, conservatives and liberals, secularists, and people of faith, we will serve as guardians of our civilization and our shared humanity, and we will never rest. Thank you. Thank you. It is now my pleasure to introduce the Deputy Prime Minister of Hungary, who has been a distinguished political leader, a constitutional expert, and who has personally spoken out in opposition to those who have sought to divide Hungarians one from another. Join me in welcoming Deputy Prime Minister Tibor Navracsics. Thank you. Tisztelt Anett és Katrina Lantos, tisztelt miniszter Lapid, tisztelt hölgyeim és uraim! Magyarország a jó akaratú emberek köztársasága. Egy olyan közösség, ahol jó akaratú emberek közös célok érdekében dolgoznak. Legalábbis mi így szeretnénk látni 2013-ban. Kérdés az, hogy valóban ez az állítás igaz-e? Mondhatjuk-e ma Magyarországra, hogy a jó akaratú emberek köztársasága, ahol világnézetre, fajra, felekezetre, nemre való tekintet nélkül megvitathatjuk a világ dolgait, vitatkozhatunk egymással, ütköztethetjük nézeteinket, időnként veszekedhetünk is, de mindezt azon cél érdekében, hogy Magyarországot egy jobb hellyé tegyük a világon. Jobb hellyé mindenki számára. Mindenki számára, aki Magyarország polgára, vagy Magyarország polgárának érzi magát,
vagy csak szeret Magyarországon élni, de egy más ország polgára. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Én egy olyan nemzedék képviselője vagyok, 1966-ban születtem, aki személyesen már nem volt kortársa a holokausztnak. 20 évvel 1945 után születtünk, egy emberöltő választott el minket a holokausztól, egy emberöltő választott el minket itt Közép-Európában a politikának attól a fejezetétől, amely racionális, hideg, tudományos kategóriákkal nem leírható, hiszen maximum adatokat, statisztikai adatokat, néhány részletet, intézményi működésüket ismerhetünk meg ezáltal, viszont a szépirodalomból megismerhetjük az őrületet. Megismerhetjük azt, milyen az, amikor az emberi elme felrúgva a társadalom szabályait, felrúgva az intézményi működést és felrúgva a hétköznapi racionalitást, önpusztító álmokfutásba kezd. Milyen az az időszak, amikor egy állam saját polgárai ellen fordul. Milyen az az időszak, amikor egy intézményrendszer olyan döntéseket hoz, amely révén jóravaló, jó akaratú polgárokat rekeszt ki először saját közösségéből, semmisíti meg őket előbb lelkükben, majd pedig fizikailag is. Aki velem egykorú, és aki az én nemzedékemből származik, azt is tudhatja, hogy a magyar történelemtankönyvek ebben az időszakban nem bővelkedtek a zsidó-magyar együttélés pozitívumainak leírásában. Inkább egyfajta hallgatás volt a jellemző. Néha előkerült a magyarországi zsidó közösség sorsa és szempontja, előkerült az emancipációnál, előkerült a polgári házasság engedélyezésénél, és aztán előkerült a holokausztnál. Sem előtte, sem utána. Mi nem tanultuk meg a történelemkönyvekből, hogy Magyarország mindig is egy sok nemzetiségű, sok kultúrájú közösség volt, ahol szlávok, románok, germánok mellett zsidók is közöttünk éltek, gyarapították a közjót, hozzáadtak a kultúránkhoz, és boldogabbá tették elődeink életét. Mi ezt személyes történetekből tanulhattuk meg. Én például emlékszem rá, édesapám, aki Balatonberényben nőtt föl, ő mesélte, hogy az osztályában járt egy kisfiú, és a faluban egy Braun nevű ember vezette a boltot. Az ő fia volt az osztálytársa, aki történetesen a pattársa volt édesapámnak, aki egyik nap nem jött az iskolába. Aztán másnap sem jött az iskolába, sőt, a bolt is bezárt, és Braunék sem jelentek meg, nem voltak ott a faluban már. És amikor kérdezgették, akkor senki nem mondta el, hogy mi történt. Mindenki zavartan hallgatott, és mindenki azt mondta, hogy jobb ezt nem kérdezni, jobb ezt nem firtatni, biztosan elmentek valahol máshova. És aztán, amikor 1979-ben egy családi kirándulás keretében elmentünk Lengyelországba, és ott voltunk Auschwitzban, akkor ott a falon a magyar áldozatok között megnéztük és megtaláltuk az egész Braun családot. Én így találkoztam a holokauszttal. És ezért volt a magyar társadalom számára 1990 után, amikor hirtelen beszélni lehetett róla, amikor kinyílt a vita lehetősége, szinte sokszerű találkozni a magyar állam felelősségével a holokausztban. Ugyanis mi nem azt tanultuk, hogy a magyar állam volt felelős a holokausztért. Mi azt tanultuk, hogy ahogy ők fogalmaztak, a horthy-fasiszták voltak a felelősek, egy elkülönült emberfaj, akikkel nekünk már nem is kell foglalkozni, hiszen 1945-ben ez a fejezet lezárult. A kommunisták győzelmével Magyarország túltette magát ezen a fejezeten. És egyszer csak 1990-ben azzal szembesültünk, hogy nem. 1990-ben azzal szembesültünk, hogy az a magyar állam, amely működtette az intézményrendszert, amely a mi tanulmányaink szerint létezett, egy 1000 éves kultúrát ápolt,
Szembefordult a saját polgáraival, sőt, segédkezett abban, hogy kiírtsák a polgárait. Lapid miniszter úr azt mondta, nem akar udvariatlan lenni a házigazdával szemben, de mégis el kell mondania, hogy a magyarok is felelősek a holokausztért. Én, mint házigazda mondom Lapid úrnak, hogy nem volt udvariatlan. Tudjuk, hogy felelősek vagyunk a holokausztért. És tudjuk azt is, hogy magyar állami intézmények voltak felelősek a holokausztért. Nekem, mint a magyar igazságügyminiszterek késői utódának, könnyű lenne elhárítanom a felelősséget. Ahogyan annak idején. A 70-es, 80-as években mi tanultuk, hogy hárítsuk el a felelősséget. Ezek nem mi voltunk, ezek más magyarok voltak. Ezekkel nekünk nem kell foglalkozni. De mi voltunk. Tudjuk, még a személyében én, és hála a jó égnek a családom nem is érintett, de magyarok voltak. Magyarok voltak, akik elkövették, és magyarok voltak, akik elszenvedték. Magyarok voltak, akik lőttek, és magyarok voltak, akik meghaltak. És ez egy óriási felelősség, amivel szembe kell néznünk itt Magyarországon, itt Közép-Európában. Szembe kell néznünk, azaz meg kell keresnünk azokat az emlékeket, meg kell keresnünk azokat a nyomokat, és meg kell keresnünk azokat a túlélőket, akikkel szemben legalább egy kicsit jóvá tehetjük a múlt mulasztásait, vagy legalább emlékként felemelhetjük ezeket az emlékeket. Ez sem könnyű, mert miközben elmondhatom, hogy különösen az ezredforduló óta sok lépést tettünk annak érdekében, a kormányzati politika szintjén, legyen szó akár jobb-közép, akár bal-közép kormányról Magyarországon, hogy a holokauszt áldozatai kárpótlást kapjanak, némi kárpótlást kapjanak, hogy a magyarországi zsidó közösség emlékei ismét megjelenjenek, ismét a köztudatban legyenek, tudjuk, hogy nagyon sok minden hiányzik. Hiszen tudják, hogy 2000-től április 16-án Magyarországon ünnepeljük a holokauszt áldozatainak emléknapját. Túl az európai emléknapon nekünk van egy saját magyar emléknapunk is. 1999-ben döntöttünk úgy, hogy létrehozunk egy holokauszt emlékközpontot, amelyet 2004-ben a Páva utcai zsinagógában fel is avathattunk. A Terrorháza Múzeum 2002-ben nyílt meg, hogy megmutassa a magyar történelem legborzalmasabb időszakainak történetét, áldozatait, szembesítsen minket a múlttal. És a helyi emlékeket is megpróbáltuk feleleveníteni. 2000-ben Jánoshalmán újítottuk fel a zsinagógát. Ugyancsak 2000-ben Balassagyarmaton létrehoztuk az Ipolymenti zsidó gyűjteményt. 2002-ben felújítottuk a makói zsinagógát. És most 2012-ben Svédországgal közösen Raoul Wallenberg emlékévet rendeztünk, 2013. január 1-től 50%-kal emeltük a holokauszt túlélők nyugdíjkiegészítését. Próbálunk tenni annak érdekében, ismerve felelősségünket, hogy az emlékeket és a túlélőket meg tudjuk őrizni magunknak. Az emlékeket, ahol vannak emlékek. Mert míg Budapesten büszkén mutathatjuk az ide látogató külföldieknek vagy belföldi turistáknak a magyarországi zsidó közösség kulturális hagyatékát, vannak olyan városok, ahol ennek már a nyoma sincs meg. Az én szülővárosomban, Veszprémben a zsinagógából a kommunisták Szénbányák tröszt székházat építettek, és eltörölték a zsidóiskolát, eltörölték az amúgy kicsiny kis zsidó negyedet is. Mint ahogyan eltörölték az emlékét is a veszprémi zsidóságnak. Holott nem kisebb embereket adott a veszprémi zsidó közösség a magyarországi zsidó közösségnek, mint Hoffer Ármin, főrabbit, professzort, vagy a ma is élők között Schweitzer Józsefet, akinek innen is kívánom, hogy a Jóisten éltesse még sokáig. És mégis, ha a nyomokat próbáljuk felkutatni, akkor azt mondhatjuk, hogy nem könnyű a dolgunk, hiszen a túlélők fogynak, az emlékek egy részét pedig eltüntették. Éppen ezért a felelősség az, hogy a múlt feltárása érdekében is minél gyorsabban cselekedjünk.
Magyarország a jóra való emberek köztársasága. Mondtam, hogy szeretnénk mi így látni, és azt szeretném, hogyha önök is így látnák, és így élnénk meg a hétköznapjainkat. De közben tudjuk, hogy ez sajnos nem csak így van. Hiszen egyetlen országról sem állítható, bár csak egyetlen országról is állítható lenne, hogy csupa jó akaratú ember lakja. Mindig vannak, mindig lesznek olyan emberek, akik gyűlöletből élnek. Vagy azért, mert a gyűlölet adja lényük lényegét, vagy azért, mert jó üzleti lehetőséget látnak abban, hogy erre építsenek egzisztenciákat, vagy erre építsenek politikákat. Éppen ezért, miközben a múltat fel kell tárnunk, a jelenről sem szabad elfelejtkeznünk. A jogi szabályozásnak óriási szerepe van egy demokratikus közösség játékszabályainak meghatározásában. Mit lehet és mit nem. És az itt jelenlévő országgyűlési képviselők pontosan tudják, hogy milyen éles vitákat folytattunk az elmúlt években azzal kapcsolatban, hogy hol húzzuk meg a magyar demokrácia határait, hol húzzuk meg azokat a játékszabályokat, amelyek az elfogadható és az elfogadhatatlan közé húznak határvonalat, amelyek a szólásszabadság és a gyűlölet szítása közé húznak határvonalat. És persze, amikor megszületik a megoldás, akkor könnyűnek tűnik, de miközben definiálni kell valamit. Aki részt vett már ilyen vitában, pontosan tudja, hogy mennyire nehéz, mennyi dilemma. George Bernard Shaw mondta egyszer annak idején, hogy azért nem szeret vitatkozni, mert a vita végére mindig rájön, hogy ő neki nincsen igaza. És valóban egy kicsit a parlamenti vitákban is mindig így van az ember, jön egy látszólag kiforrt állásponttal, hogy mit kell és mit nem, és ahogyan ütközteti a nézeteit, és hallgatja az ellenérveket, egyre inkább rájön, hogy mennyire ingatag alapokon nyugszik. Például a gyűlöletbeszéd szabályozása, például a parlamenti szólásszabadság határainak meghatározása. Önök emlékezhetnek rá, hiszen az elmúlt években sajnos nem egyszer a magyar parlament is példáját adta annak. Mennyire nehéz a szólásszabadság és a gyűlöletbeszéd között a határvonalat meghúzni. Gyöngyösi Márton parlamenti felszólalása, amely nemzetközi hírre tett szert, sajnos sokat rontott a magyar demokrácia hírnevén, és amelynek következtében a házszabályt kellett szigorítanunk és szűkebbre vonni, a parlamenten belül a szólásszabadságot, nevezzük nevén a gyereket. Valójában erről volt szó. Éppen azért, hogy gyűlöletet ne lehessen szítani a parlamentbe, mert, ismét csak Lapid miniszter úrnak mondom, tanultunk a múltból. Pontosan tudjuk, hogy mi történt itt, és pontosan éppen ezért elhatározottak vagyunk, hogy nem fog még egyszer megismétlődni. Ezért ez a demokrácia megvédi önmagát. Megvédi önmagát, és megvédi minden polgárát azokkal szemben, akik itt gyűlöletet akarnak szítani. Ezért a jogszabály szigorítással, a gyűlöletbeszéd törvénybeiktatásával, vagy éppen annak a lehetőségével, hogyha valaki egy társadalmi csoport tagjaként sérelmesnek érez valamilyen megnyilvánulást, akkor kollektív keresetet indíthat az ellen a személy ellen. Pontosan azt akarjuk elérni, hogy Magyarországon mindenki biztonságban érezhesse magát. Magyarország a jó akaratú emberek köztársasága, vagy legalábbis mi ennek szeretnénk látni, ezt mondtam. És ahhoz, hogy ez így legyen a jövőben is, és hogy esetleg közelebb jussunk ahhoz az álmunkhoz, hogy Magyarország valóban a jó akaratú emberek köztársasága legyen, nagyon sokat kell tennünk a jövőért. Hiszen amit ma teszünk a jelen gyermekeivel, azt a jövő Magyarországáért tesszük. Legyen szó akár magyarról, akár horvátról, szerbről, zsidóról, cigányról, románról, németről, bármilyen nemzetiségűről, aki itt él, akinek a rokonai itt élnek, aki itt akar élni, vagy aki csak szimpatizál ezzel az országgal. És mivel pontosan ismerjük a felelősségünket, ezért döntöttünk úgy, hogy 2014 a holokauszt emlékéve lesz Magyarországon. És mivel azt is pontosan tudtuk, hogy ezzel a felelősséggel csak a jövő fényében tudunk megbirkózni, ezért döntöttünk úgy, hogy a 2014-es holokauszt emlékév központja az oktatás és a nevelés lesz. Amit nekünk nem tanítottak meg,
azt nekünk meg kell tanítani a gyermekeinknek. Meg kell tanítani a gyermekeinknek nem csak a magyar állam felelősségét a holokausztban, de meg kell tanítani a gyermekeinknek a magyar-zsidó több évszázados, békés, egymást gyarapító együttélés eredményeit. Mert én úgy gondolom, hogy nekünk alapvetően pozitív történetünk van. Ez a közösség több évszázadon keresztül Közép-Európa egyik legerősebb, leggazdagabb együttélését és közösségét hozta magával. Ez a közösség Magyarországon és a mai magyar határokon kívül eső városokban kulturálisan, gazdaságilag az élet minden területén olyan fejlődést hozott, olyan gazdagságot hozott, és az együttélés olyan pozitív példáit hozta, amely tanítandó a gyermekeink számára. Tanítandó azért, hogy a múlt borzalmai soha ne történjenek meg. Tanítandó azért, hogy a mai gyűlölködőknek ne legyen utánpótlásuk. És tanítandó azért, hogy a jövő Magyarországa valóban a jóra való emberek köztársasága legyen. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Kétségtelen, hogy ma a magyar politikában vannak olyan politikusok, vannak olyan politikai csoportosulások, akik úgy gondolják, hogy elképzelhető Magyarország jövője a gyűlölet táborában. Mi nem ezek közé tartozunk. Mi azok közé tartozunk, akik biztosak vagyunk abban, hogy Magyarországnak csak akkor van jövője, ha minden polgára és minden polgárának minden rokona, ismerőse, barátja és Magyarország minden barátja jól érzi magát itt, biztonságban érzi magát itt. Nem engedhetjük meg, hogy bármilyen alapon is különbséget tegyenek a polgáraink között. Nem engedhetjük meg különösen azt a múlt felelősségének tudatában, hogy az antiszemitizmus Magyarországon megerősödjön. Ha kell, a jogi eszközökön kell szigorítani. Amíg lehet, politikai eszközökkel kell élni. Hogy Magyarország a jóra való emberek köztársasága legyen. Köszönöm szépen a figyelmet.